Szép a táj. Azt mondta az előbb ez a norvég fickó. Hely. Leellenőrizzük, hogy igazat mondott-e. Van benne valami. Tényleg jól néz ki. Ott valami nagy termet van. Na mindjárt odaérünk. Onnan jövünk. És ez a nagy termet. Az ott az. Mindjárt odaérünk. Itt vagyunk egész közel. Megint a hegyből jön ki a víz. Hogy látszik, egy tesztdivat. Idáig jön a permet. Onnan is jön egy folyó egyébként. De itt most kettő folyik össze. Ez a másik folyó. Ott az egyik. És hát most már ki tudja, merre megyünk, talán arra. De lehet, hogy arra. Tehát ott az előző vízesés. Ott a Havashegycsúcsok. Kis vízeséssel. Ott megy a vasút. Ott egy kis vízesés, meg itt is van egy. Amúgy 1000 méteren vagyunk körülbelül. Most balra van a vasút, mert átjöttünk egy alagúton. Kávézóban azt mondták, hogy novembertől májusig tél volt, és nagy hó.
Hi. Hi. Az előbb elment egy vonat. Egy légy volt a lábamon. Szép. Idősebbek, gyerekek, nők, mindenki jön errefelé. Mondjuk a szemközti irányba gyakorlatilag gurulni kell végig. Akkor is körül. Minden veszélyes. Tehát roppant népszerű. Mindjárt Halling Sky-ba vagyunk. Egyáltalán nincs kizárva, hogy az a 3 ház Halling Sky. Mindjárt kiderül. Még mindig itt vagyunk a tóparton. Kapaszkodunk fel a csúcsra, ami olyan 1340 méter körül van. Mármint ennek az útnak a csúcspontja. Mert amúgy ilyen 1800 a legmagasabb hegy a környéken talán. De ezt már örök hó borítja.
Közel a hágó. Most egy kicsit elakadtunk. Mint hogy mindenki, aki erre jár, de átverekedjük magunkat itt is. Ott lehet a hágó. Úgyhogy már 1300-on lehetünk. Fent vagyunk a hágón. Onnan jöttünk. Ott még valahol látszik az út. Hóparton. Most elvileg innen már csak gurulni kell. És ezen az oldalon van a Hardangerjökull, vagy Jökullen. Ez már itt lehet, hogy annak egy része. Talán nem biztos. Erre megyünk. Nem van fagyva a tó. Augusztus 11, 2, 1300 méteren. Érdekes. Ser du något dyr? Har du sett något regn eller så? Nej, Have you seen any reindeers or sorry? have you seen any reindeers? Animals? Animals? No. No. Okay. Not so. Jag var egentligen inte förberedd på att det står med snö här uppe heller. Alltså sånt inte med. Megint tolni kell bicót. Most ilyen fensík jellegű helyen megyünk. Nagyon jó. Jó az út is. Ahogy nem korábban jöttünk, mert akkor többet kéne tolni keresztül a havon. Itt csak 4-szer kellett. Tök jó út. Mindenkinek ajánlom. Onnan volt az előző adás. Ott jöttünk. Arra. A körbe. És most itt vagyunk. Korrekció következik. Valószínűleg még csak ott van a hágó. Mert az előző hágónak gondolt hely óta gyakorlatilag szintben jövünk. De itt volt egy tábla, ami azt engedi sejtetni, hogy még csak most jön az igazi hágó.
Annál a háznál volt az a tábla. Kicsit úgy nem igazán. Itt a tárgyi bizonyíték, hogy fölértünk. De mennyivel vagyunk magasabban, mint az előző helyen, amit hágónak hittünk? Hát nem sokkal, szerintem 10 méterre. No, úgyhogy nem csoda, hogy már túljongtunk. Akkor az előbb még nem is láthattuk a Hardangerjökullent, az majd valahol arra lesz. De most már mindjárt. Én arra szavaznék, hogy az ott már elég sapka. Vannak arra utaló jelek. Meglátjuk. Ott egy simbiciklis. Ez egy jó megszenvedhetett a hóbuckákkal. Hát van egy pár. Igazi fanatik. Szembe vagyunk a nappal, az a baj. Finszében vagyunk, hihetetlen, de lóbatterin vagyok. Az ott szemben most már egész bizonyos, hogy a Hardangerjökullen. Az igazán nagy csúcsok sajnos nem látszanak. 1222 vagyunk, ott 1800 fölötti csúcs is van. Hát még jóval beljebb. Hát nyilván ez itt kitakarja. Az aztán ott az örök jég birodalma. Ott van a Gleccserni. Itt bámuljuk már egy ideje ezt a hegyet. De csak most lett kiszúrva. Ez ugyanaz a hegy. De bizonyítom. Ott van Finsze. Gyorsan mozgunk, mert merül az aksi. Ott a Gleccser. Ennyire szeretnek itt bicázni. Itt vagyunk a Rennlárveggen végállomáson, Augusztölbe. Vagyunk a Hardangerhüttára. Az előbb esett egy 20 percet, még újra el nem kezdő. Kicsit videózok. A Hardangerhütt dátszeljük át. Ez annak most egy fennsíkja. Olyan 1200-1300 méter környéken járunk. Képzeljük el, hogy itt télen mekkora hó lehet, hogyha az út szélén ekkora karók tetejére kell kirakni a fényvisszaverő csíkot. Úgy szép vidék, sok tó van. Most már tudjuk, hogy miből telik rá. Még egy kis Hardangervidda. Úgy néz ki, hogy nem esik. Szerencsénkre. És most már mintha gurulnánk is.
Szép. Nem akar véget érni ez a fennsík. Most már azt hittük, hogy gurulunk, de lehet, hogy ez lesz a végállomás, amit itt írnak. Na, ezt még megmutatom, aztán jó éjszakát kívánok. Tök jó pihenőhelyet találtunk. Van itt egy fedett asztal, meg egy fedetlen terület, meg még egy fedett asztal volt. Az asztalt átdobtuk oda, a sátrat meg beraktuk ide. Úgyhogy hiába vagyunk 1200-300 méteren, tök tuti helyünk van. És már csak 76 kilométert kell tekerni a kocsihoz kb. Mások is itt dekkolnak éjjel. Legközelebb nem szabad ilyen forgalmas helyen éjszakáznunk, mert ez a sok zúgó autó, ez teljesen kikészíti az embert. Meg ez a tömeg. Valami nyugisabb helyet kell keresni. Ez így 1300 méterhez közel. Több csendre vágyik az ember. Eddig ez a legjobb reggel. Hardanger Vidda in the morning. Mit hoz vajon a csúcs? Ez még mindig a Hardanger Vidda. Most 9 kilométert gurulunk ilyen ködbe. Sőt, hát ebből az előbb jócskán esett eső is. Most éppen kicsit elállt. De 50 méterre már nem láttam a Lacit, ha elgurul. Jó móka. Fölvettünk minden esőcuccot erre, most elállt az eső. És hús, már ki is tisztult az idő. Változékony az időjárás. Errefelé. Ez a folyó, ez baromi jól néz ki. Szintén még Hardanger Vidda. Nagyon komoly aksi problémáink vannak, mind fényképezőügyileg, mind kameraügyileg. Lehet, hogy ebből a folyóból lesz a vízesés. Még nem tudjuk, de mindjárt kiderül.
sejtettük, azon a folyón van a vízesés. Nem is kicsi. Összes esése 300 méter. Ez volt a teteje, a kisebbik része, ez pedig az alja. Ott a vége. Ez egész. Nem csúnya völgybe érkezik. Túloldalról is van egy kis mini vízesés. Nézd meg, ez a völgy van. Valahol le lehet menni, és alulról is meg lehet ezt nézni, csak találjuk meg. Lehet lemenni? Hát nem tudom képzelni. Hát ott megy egy út persze, de hogy ez hova megy? Ez az alsó szakasz, ez 180 méter, ha jól láttuk a táblát. A felső több kicsi, az 120, és akkor így jön ki a 300. De ezt majd megnézzük még egyszer, mert lehet, hogy hülyeséget mondtam. A túloldalon ez a kis vízesés, ez már szinte szemet se szúr.
Pedig ennek talán még nagyobb az esőse. Onnan indul. Az előbb ott voltunk valahol fönn. Most a Szent-Közti oldalon vagyunk. Most a fő vízesést nem látni. Csak ezt a kis picit, amit mutattam az előbb, hogy ilyen mellékvízesés. Meg a völgy egy része látszik. Meg a feneketlen mélység. Ott voltunk, most megint máshol vagyunk. És vízesés. Meg a völgy. Igen, ott megy egy gyalogút, onnan lehet megnézni alulról. Ott kell jönni valahol, azon a hídon kell átjönni. Itt kicsit mély. Nem jó megcsúszni. Aki megcsúszik, annak annyi. Például egy bácsi ott kamerázott az előbb. Ha megcsúszik, akkor neki annyi. Nem csúszott meg. Tök jó, külön kerékpáros útja van itt a kerékpárosoknak. Itt egy szerpenten lefelé, külön alagutakkal. Az autósok itt mennek tőlünk balra párhuzamosan, de abszolút külön utakon. Marha jó meg van csinálva. Ott is látszik meg. Külön megy a két út. Nekik is van egy alagútjuk, meg nekünk is. Most gurulunk lefelé, hogy hát ha megtaláljuk azt az utat, ahonnan
alulról is meg lehet nézni a vízesést. Úgyhogy guruljunk is. Így mennek itt ezek az utak, erről beszéltem. Valószínűleg ott kell lemenni, mert ott gyalogosok is van. Nagyon vadregényes ez az alsó út. De hát biciklivel nem ajánlott. Ilyen jól kitaposott ösvényeken keresztül kell eljutnunk a vízesésig. Már valami kivillant belőle, és tök jó, mert arra kell menni, ott van az út, amint ez jól látható. És ez a jó, hogy még versenyzünk is az idővel, hogy a korábbi kompot elérjük, és ne kelljen 2 órát várnunk a következőre. Aha. Valami már látszik. Azt egy autó esett. Ott a híd. Nyomon vagyunk. Na most kicsit elteszem a kamerát, hogy tudjak jobban sétálni. Sajnos a híd le van zárva a ramaty állapota miatt. Bármi biztos el tudnánk menni rajta. Arra van a völgy. Nagyon szép. Ilyen sziklákon küzdöttük át magunkat idáig. És hát arra meg a vízesés. Azért megérte ide is lejönni. Még ha nem is tudunk oda menni most alá a híd miatt, pedig ott megy még egy gyalogút, tehát még elég közel lehet menni, de most ennyivel be kell, hogy érjük. Hát, 16 perces séta volt ez is idáig. Séta, rohanás. ...182 métert jön erre a vízesésre az információ. Megnézzük kicsit azért közelebbről is. Egy picit közelebb jöttünk pár méterrel. ...182 méter. És ott fönn a sziklák teremén az meg 300 méter magasan van, ahol átcsirogtunk korábban. Mindenféleképpen megér egy kis kitérőt. Ott a híd, csak ennyit jöttünk előrébb. Ez olyan, mint a völgyzugoly. Lehet, hogy itt forgatták. Vissza. Hát egy kihívás. Ez is. Szép a völgy, errefelé is. Itt a Laci. Valahol ott van a bicaj. Elvileg. Oda kell most visszasietni. És hát ezek a falak gigantikusak.
Ott van a kanyaron túl a vízes, és már nem látszik innen. Megérkeztünk a Hardangerfjord partjára. Viszont komoly rohanásban vagyunk. Versenyt futunk az idővel, hogy elérjük a kompot. Van rá körülbelül 105 percünk, 1 és 3/4 óra, és egy jó 35-36 kilométer, tehát 20-as átlag felett kéne nyomnunk, szinte megállás nélkül. Nem lehetetlen itt a fjord partján, de azért kihívás. Főleg, hogyha nézelődni is szeretnénk, meg integetni is. Úgyhogy most elnézést, de inkább tekerünk. Ez egy kerékpáros út amúgy. Az autós út itt megy benne a hegybe tőlünk balra. Hosszú-hosszú alagutakba. Talán ez egyszerűbb út. Helyesbitek, az előbb egy tóparton voltunk, ez most a fjord. És nagyon nagy rohanásban vagyunk. Még 26 km a komp. Van 75 percünk. Ami elég lehetne, ha nem jön szembeszél, ha nem jön defekt, ha nem lennénk éhesek, ha nem fáradnánk, ha nem jön váratlan hepehupa itt a tengerparton. Mert hát ugye ez tengerpart. Három perccel előztük olyan kompot. Itt az utolsó pár kilométeren végig látszott, hogy jön. Versenyeztünk, hogy elbérjünk ide, meg hogy ne legyen több domb. Mert már én egyszer feladtam. Én is. Csak nem egyszer adtuk fel, az volt, hogy... De remélem ez az a komp, ugye? Nincs több. Ki van írva szerencsére. Hát, nagy rohanás volt, az biztos. Többet nem próbáljuk meg. Sokat nem vártak volna ránk, az biztos. Mert már 3 perc után elindultunk kb. Vagy 4. Csak 35 pénz. Pedig legalább 50-re számítottam. Ott jöttünk azon az úton. Onnan lepertünk. Arra fele truttyó idő van. Arra fele megyünk. Arra fele is tart ez a fjord. És hát onnan hátulról jövünk. Úgyhogy most minden irányba tenger. De ez ugyanaz a nagy fjord, a Hardangerfjord, a második legnagyobb.
Sarvik, onnan jövünk most. Attól ott balra folytatódik a fjord, arra van egy fjord. Jobbra is folytatódik, arra van oda. Ott van Ütne, onnan jövünk most. Meg az első nap is onnan jöttünk. És most már mindjárt Vandalban vagyunk, és lássuk, hogy helyén van-e az autó ott a kikötőben. De úgy gyanítjuk, hogy ott van. Legalábbis ott van egy autó. Ami reméljük, hogy ránk vár. Ott van. Igen, ott van. Az kell, hogy az legyen. Hát az előbb, mint a látszott volna a bucajtartó is. Fölmegyünk egy hágóra. Szerencsére autóval. Jó kis szerpentén. Van vízesés, ahogy kell. Ebből a völgyből jöttünk föl. Kicsit zöld, vajon miért? Vízesés? Az első igazi pénzszarvas, amit látunk. Igaz, ki van kötve szegény. Láttam meg ugyanolyan. Ez végül majdnem 1000 méter magas volt. Most is még 800 valamennyi vagyunk. Nagyon jó vidék ez is. Előbb átjöttünk egy olyan helyen, hogy volt egy domb, amit így egyszerűen keresztül vágtak, és közvetlen az út mellett volt egy 5-6 méter magas függőleges sziklafal mindkét oldalról. Érdekes volt. Méteren vagyunk. De most már sürgősen le kell zuhannunk. Persze nem az útról. Tiszta időben még inkább. 250 méterrel van alatt. Hát oda már végig gurul. Hát én még ilyet nem láttam. A vízből nő ki a szivárvány.
Egy vízesés. Valahova arra megyünk majd. És ott meg már megint a vasárcsúcsok. Ó, elillan a szivárvány. És lassan köddé válik. Kompunk Dragsvikban. 4 dolgot dugtunk fel a töltőre. Kihasználjuk ezt a fél órát, hogy nyerjünk egy kis áramot. De már mindegyünk vett elemet is. Biztos, ami biztos. És lehet, hogy memóriakártyát is kell venni a fényképezőbe. Az a része az Ognefjordnak, arra fele van Flom meg Udvangen. Mert ugye ez a leghosszabb fjord, 204 km, meg a legmélyebb is, 1308 méter. Hát mi most a közepénél járunk, ez 1/3-ánál. Ez a hajam képbe. Most szálltunk ki a Komból, de már megint 600 méterre följöttünk. Nagyon szép völgyből. Igazából, ha inni lehet a térképnek, akkor a következő 200 meg 183, a következő 500 km az végig szép zöld út. Kilométeren keresztül kell egyik ámulatból a másikba esni. Forgalom az igen minimális. Mióta leszálltunk a Kompról, nem jött 5 autó se szembe. Most már nem jött 7 autó se szembe. Messze megy. Arra megyünk. Amerre megyünk, ott legyen jó idő. Egyelőre ez úgy tűnik rendben van. De 60 Hoppá! elég egyenes utat épített. Teket óriás. Én próbálom egyenesen tartani a kamerát, de hát ilyeneket huppanunk, úgyhogy most lehet velünk együtt huppanni a fotelből. Erre van akkor. Skienből megyünk Birkenau.
200 méteren vagyunk. Az a baj, mindjárt jönnek barátok, az a baj, kell valami, szól valamit, az a baj. Nem iszok semmit, az a baj, hogy nem iszok, és az a baj, hogy nem iszok. Két eső között Oldenben vagyunk. Arra felé van a Briksdal, meg a Briksdalsbreen Gletscher. Azt tervezzük, hogy majd még ide visszajövünk. Állítólag egy nagyon szép föld. De ezek a fények is nagyon jók. Streamben egy Esso benzinkút mögött aludtunk az éjjel. Fedett helyen tök jó volt, mert esett az eső, de mi nem áztunk el. Ráadásul sajnos csak most vettük észre, találtunk ingyen áramot is, úgyhogy töltjük az aksikat újra, mert a kompon is töltöttük. 8 kilométert jöttünk eddig. Lehet, hogy jó időnk lesz a végén. Rengeteg víz van itt, és tiszta víz. Fönn a Hardangervidden, ott valamelyik tóból ittunk. Tehát otthon olyan csapvíz nincsen. Amúgy itt a Jostedalsbreen, mindig keverem. Nemzeti park van, meg Gletscher, aminek nagyon sok nyúlványa van több irányba. Majd az egyiket megpróbáljuk megnézni 4 nap múlva, vagy 3 nap múlva. Jobb kézre van. Az a kis folt például valószínűleg ahhoz tartozik, de amúgy hatalmas kiterjedésű.
Megálltunk a tóparton, ez is Strinről van elnevezve, mint itt minden környéken. Aztán lehet, hogy nem is Strinnek ejtik. Bemutatjuk a tubusos csokit. Bármikor lehet belőle Picikét. bármennyit. Tetszés szerint. Nagyon praktikus dolog. Már nem tudom, mit mondtam az előbb, de tehát ez a Jostedalsbreen Gletscher. Meglátszanak itt darabjai. Ott jöttünk végig a tónak a túlsó oldalán, most úgy tűnik, mintha így megkerülnénk kicsit. Annak a hegynek a lábánál van a tó, onnan jövünk, most bejöttünk egy völgybe először, és most elkezdtünk mászni egy kis szerpentint, most 250 méteren vagyunk, és itt van egy baromi vagány kis szurdok. Jó keskeny, szűk, meg jó mély. Itt divat a köveket egymásra rakni. Akár egész kis piciket is. Körülbelül 700 méteren vagyunk, 1150-ig megy fel ez az út, aztán visszagurulunk megint 7-800 méterre, és onnan kéne fölmenni minimum 1000-ig, a jó kilátás érdekében 1500-ig. Ott még mindig a Jostedalsbreen látszik mögöttünk, onnan indultunk. Sőt, innen látszik a tó is. Reggel azt a tavat kerülgettük meg. Most onnan kapaszkodunk föl. Most már egy 2,5 órája jövünk. Kisebb-nagyobb szünetekkel. Nincs egy darab fa. Itt a környéken már. Nem is tudom, talán 900 méteren vagyunk. Ott a tó. Jostedalsbreen háttérve. Kopártáj.
Olyan 12 fok van. Fúj a szél miatt, kicsit hűvösebb a tél. Ágó már nem lehet messze. És nagyon kecsegtető, mert ott süt a nap a túloldalon. Egy norvég autó, mutassunk ilyet is. Milyen magasan vagyunk? 920. Akkor még olyan 230 a hágó. Fönt vagyunk a Sommerski Centernél. Azért most már ez sem működik. Annyira jól nem állnak hóval. 1060 méteren. És most már sajnos nem látszik. Ösztödáztre. Még onnan a kanyarból látszott. Oda fölmennék a padokhoz, talán onnan még látszom. De hát most elbúcsúztunk vele. Elértünk ide erre a Hagóferére, és azt vettük észre, hogy hull a hó. Ha nézzük ezt az épületet, akkor lehet látni, hogy így szálingózik. És hideg is van. Tudjuk, mit fűzölt ahhoz? Fúj a szél. Úgyhogy ez a 10 fok, amit mutat a hőmérő, az nem tűnik annyira. De szerencsére fel vagyunk ruházva rendesen. Már meg is cáfolom magam. Most egy fennsíkon gurulunk, kisütött a nap, és most már így tök kellemes idő van. Ó, az aszfalt sajnos elfogyott. De azért gurulunk továbbra is. Csak itt sajnos nehezebb videózni. No, de hát ez egy ilyen agyon zsúfolt táj. Tele infrastruktúrával. Meg egy csomó némettel. Meg hollanddal. Meg persze norvéggal. Ott a Sommerski Center. És ott már kezd rossz idő lenni, onnan jövünk. Szerencsére eljöttünk onnan. Talán erre mondják, hogy időtlen. Szurkolók az utcán.
Azóta még a Joszedázba. Itt az Ommerszki Center. Eskövet. Megcsepergőes. Abból az irányból. Megurultunk Grotliba. Nagyon érdekes kis hely. Elszólt házikók. Kiváló minőségű murolásút. Otthon az aszfaltutak lennének ilyenek. Megnyalnánk mind a 4 gumit az autókon. Arrafelé van a Dalsnyikba. Talán ez a domb takarja el előlünk. Vagy arra. Belaktuk Grotlit. Kihasználtuk, hogy egy pillanatra kisütött a nap, és már is mindent kiraktunk száradni. Mert azért érdekes módon sátorban valahogy egy kicsit mindig nedves. Hát minden. Jó helyzet Grotli. Amúgy most bemutatom, hogy hogyan tudták a norvégok már az első bevásárlás alkalmával szívünkbe lopni magukat. Ugyanis vettünk egy joghurtot, és a joghurt fedelében nagyon cselesen el volt rejtve ez a kiskanál. Nagyon jó találmány, kisen elfér, és nem pattintós, és ki lehet nyitni, és bekattan, és az embernek már egy kis kanál. Amit ha megunt, már hogy befejezte az étkezést, akkor visszazárja. Nagyon praktikus, úgyhogy megéri Norvégiában joghurtot venni. Alig, hanem az az út megy fel a Dalsnyikbára. Elég meredeknek látszik. Legközelebb talán már onnan tudunk jelentkezni. Mindjárt indulunk fel a Dalsnyikbára, csak előtte még itt egy kis vecser darab. Egyszer. Még nem értünk fel. Még van 1300 méter. Ott az út lenn, arról jövünk. Csomagokat lenhagytuk az elágazásnál, egy hotelba, egy étterembe. Majd arra fele lesz a fjord. Még nem látszik. Mindjárt felérünk. Van, és mi meg 1500-on vagyunk.
És odáig gurulni fogunk. 1500 métert fogunk gurulni. Itt megy az út. Innen a Dalsnibáról. A szerdán. Teljes körpanorámában. A hegyek. Körbe mindenütt hegy. És majdnem átmunk van, mert az út elején esett, de mire felé jöttünk, addigra teljesen kitisztult az idő. És így látni, hogy Itt beszéljenek a hegyek helyettem. Ezt a gletschert láttuk már régebben is. Itt van a Hupszli mögött ez a nagyon kék tó. Egy sziklatemető van amúgy. Mindenkinek ez a happy-je. Pontosabban happy-je. Sziklákat rakosgat egymásra. Itt különösen. Ott a tábla. Nincs kirakva, nincs helyezést. És ott van a király. És még egyszer a fjord. Ott fogunk hajózni holnap. Amúgy 270-en laknak abba a kis faluba a partján. És hát herótjuk már sok turistától. Jó, fel kell öltözni a guruláshoz. Nézzük a hegyeket még egyszer.
Érdekes, hogy körbe-körbe van hó. Ezen a csúcson meg nincs semmi. Itt hó, lecser van néhol. Például ott. Ez volt egy teljes körpanoráma. Ott a Dásnyba csúcsa. Már legurultunk 320 méterre. Tehát az már 1150-nel van fölöttünk. És igazából most van az első jó kilátás a fjordra, a csúcsot leszámítva. Ott van a kis város, 270 lakosa van állítólag. Egy baromi meredek szikla. És egy kis folyó. És hát ott van egy szerpentin, amivel le lehet rövidíteni az utat, hogyha valaki nem akar hajókázni ezen a fjordon. De mi akarunk? Honnan indul majd a pont? Most arra várunk már. 6-kor keltünk, 4-9, hát jó ideje. Itt egy troll. Aranyos, ugye? Roppantul. A fjord. Itt a helyiek Geiranger-nek mondanak. Ott van a Dalsnyba. 1500 méterre van föl. Most kicsit truttyó idő van, de szerencsére most nem kell tekerni. Csak 11 után tudunk elkezdeni tekerni. Amúgy ott aludtunk éjjel a túloldalon. Először jó nagy szélbe állítottunk sátrat, úgyhogy átraktuk máshova. Másrészt meg korrigálom magam, mert tiszta hülye vagyok. Nem ez a hegy a Dalsnyban. Mert ez is magas, meg lehet, hogy magasabb is. Nem, az a másik. Na, ott voltunk fent.
tegnap, és az 1500 méter. És látszik is az ászló, ahol fönn voltunk. Egy kis információs. Ott lopok most is. Hát a kiírás szerint 1500 méter, van amelyik térkép szerint csak 1476. Az egyik útikönyv szerint pár méterrel magasabban van, mint 1038 a hágó. Hát aki ezt leírta, hogy pár méterrel magasabban van, az majd egyszer tekerjen oda föl a hágótól, és majd megtudja, hogy hány pár méterrel van magasabban. Minden esetre nagyon érdekes, hogy onnan ide látni, vagy innen oda, 1500 méterről tengerszint. Most már lassan beállhatna a komp. A Telenornak ugyanaz a jelen, mint a Pannon. Lehet, hogy nem véletlenül vagyunk Telenor hálózaton. Meg nem véletlenül küldözgetnek ilyen SMS-eket, hogy vegyen ilyen meg amolyan feltöltőkártyát. Csak azért se veszünk. Ott egy tök jó információs térkép földről, csak sajnos minden norvégül van rajta. Amúgy eddig összesen azt hiszem egyetlen egy emberrel találkoztunk, aki nem beszélt angolul.